Minden magyarhoz szólnia a világűrből. És azt hiszem, hogy rövid leszek, mielőtt még elérzékenyülnék, azt vissza fogom adni a mikrofont. Tudom, hogy mennyire vártátok ezeket a pillanatokat otthon. Hasonlóan voltunk ezzel mi is. Az egyetlen dolog, amit igazából sajnálok az egész küldetés és felkészülés során, hogy amikor ezek a várakozás pillanatai megtörténtek otthon a kis országunkban, akkor én nem lehettem veletek, de erre majd sor kerül majd a küldetés után nem sokkal. Rettetesen hálás és büszke vagyok, hogy magyarként itt lehetek, és tényleg egy különleges érzés volt percekkel ezelőtt látni a kis országunkat a világűrből. Remélem, hogy ti is ennyire büszkék lesztek erre a küldetésre, mint én. Még találkozunk.